Az ország egyik legnagyobb szénmedencéje Tatabánya. A múlt század vége óta folyik itt a bányászkodás. 1958-ig 62 év alatt 100 millió tonna szén került felszínre. A második 100 millió tonnához a szocialista termelési viszonyok közt megújhodott Tatabányának már fele annyi időre sem lesz szüksége. A fejlődés ellenére Tatabánya mai képe még magán viseli a múlt maradványait. Felszabaduláskor 40 éves bányaüzemeket kaptunk örökül. Ezek az aknák szétszórt elrendezésűek, műszakilag ma már jó részt elavultak, és emellett jelentős szénvagyont kötnek le. Még a század elején épült az ótelepi középállomás, amelyen keresztül a szén az osztályozóra és a feladó állomásra kerül. Ez a régi berendezés elavult és igen munkaigényes. De ugyanilyen elavult a 6-os középállomás is. Hasonló a helyzet a tatabányai és a felsőgallai osztályozónál, amelyek még a század elején épültek. Még ma is üzemben vannak a század elejéről származó kisvasúti mozdonyok. A régi berendezéseknek folyamatos korszerűsítése az első 5 éves terv keretében kezdődött meg. Ugyanakkor megindult az új aknaüzemek létesítése is. Azóta a tatabányai szénmedence fejlődése tervszerűen halad előre. Megépült a 15A és a 15B aknaüzem korszerű irodaházzal, fürdővel és szállító berendezésekkel. Befejezéshez közeledik a 12A aknaüzem építése is. Az 5 éves tervben megépült központi kompresszortelep egymaga több sűrített levegőt szolgáltat, mint amennyi a bányák korábbi teljes fogyasztása volt. Naponta közel több mint 5000 dolgozót kényelmes autóbuszok szállítják a város különböző pontjairól és a környező falvakból az egyes üzemekbe.
De nem csak új külszíni létesítmények épültek, megváltoztak a munkakörülmények a bányákban is. A kőzetnyomásnak kevésbé ellenálló fásbiztosítást folyamatosan felváltották a korszerű biztosító szerkezetek. A medence üzemeiben ma már a vágatok közel 80%-a korszerű biztosító szerkezetekkel van ellátva. A tatabányai műszakiak kezdeményezésére bevezették a főtehorgonyzást. Ugyancsak Tatabányán kísérletezték ki a robbantási munka korszerűsítését jelentő millisekundos robbantási eljárást. A rakodási szállítás nehéz fizikai munkáját könnyítik meg a fokozatosan bevezetett munkahelyi rakodó és szállító gépek. A kótaféle kisfelrakó. A láncos vonszoló, a gumiszalag, és a páncélkaparó, amelyik a Tatabányán kidolgozott technológiai eljárással a kamrafejtések korszerű művelését tette lehetővé. A textilgátas tömedékelési eljárás megoldotta a páncélkaparók folyamatos munkamódját és a lapos fekvésű, iszaptömedékeléses frontfejtést. A vágatok korszerű biztosítása mellett fejlődik a fejtések biztosítása is. Így a fabiztosítás mellett a frontfejtéseknél egyre több vastámot használnak. A külföldről behozott támok mellett a tatabányai műszakiak kidolgozták a hidraulikus tám hazai típusát is. A szénvagyon egy részének leművelését a karstvíz veszély nehezíti. A 14-es aknán kidolgozták és megvalósítás alatt áll az aktív vízvédelem. Aknát mélyítettek a víztároló triászmészkőbe, és a művelendő telep alá hajtott vágatokkal a vizet lecsapolják. A meddőhányók eddig csak a levegőt szennyezték. A Tatabányán kidolgozott eljárás lehetővé teszi a hányók viszonylag magas széntartalmának gazdaságos kinyerését. Eddig több mint 1 millió tonna szenet termeltek ezzel az eljárással. A műszaki fejlesztés mellett gondot fordítanak a bányamentő állomás fejlesztésére.
Minden föld alatti dolgozót szénmonoxid elleni védelmet nyújtó készülékkel látnak el. Míg a múltban csak néhány egészségtelen és zsúfolt fürdő állt a dolgozók rendelkezésére, ma minden üzemnél modern fürdő biztosítja a tisztálkodás lehetőségét. A vidéki dolgozók elhelyezésére korszerű legényszállók épültek, részben az üzemeknél, részben az újvárosban és az óvárosban. A felszabaduláskor a korszerűtlen üzemekkel együtt elavult barakszerű lakótelepeket is kaptunk örökül. Az új üzemek mellett megkezdődött a lakótelepek korszerűsítése, és megváltoztak a bányászok életkörülményei is. A régi lakótelepeket fokozatosan felváltják az új, modern, egészséges lakóházak. Megépült az újváros korszerű üzlethálózata. A kertváros. Tágas, világos iskolájával, az ótelepi új városrész modern üzletsorával. Ma már a város különböző részeit autóbuszforgalom köti össze egymással. Nagy szeretettel gondoskodnak a gyermekekről is. A Réling villából óvoda lett, ahol a kicsinyek gondos felügyelet mellett töltik vidám napjaikat. A nagyobbak számára modern iskolák épültek. A műszaki utánpótlás képzésére pedig bányaipari technikum szolgál. Az ifjúság egészséges életkörülményeit biztosítja az új strandfürdő és a különböző sportlétesítmények. A több mint 50 éves Tatabányai Bányász Sportklub különböző szakosztályaiban közel 1200 bányász fiatal aktívan sportol. Természetesen itt is a labdarúgás a legnépszerűbb.
Nagy az érdeklődés az autósport iránt is. A régi urak helyett ma a bányászok ülnek a volánnál. A múltban kocsmák, snapsbutikok jelentették a szórakozást. Ezek helyett ma kultúrált éttermek és egyéb szórakozóhelyek várják a bányászokat. A Vigadó, a Ždanov és a sport. A gyepi helyett is épül már az új kertvendéglő. Felavatták az új szabadtéri színpadot is. Este megtelnek a szórakozó helyek. És a presszó Tatabányán is zsúfolt. A technika háza a továbbképzésnek is otthont nyújt. A felszabadulás óta jelentősen növekedett a széntermelés, csökkent az önköltség, fejlődött a bányák műszaki állapota, emelkedett a dolgozók életszínvonala. De a tröszt vezetői további fejlődést készítenek elő. Több megoldást dolgoztak ki a medence fejlesztésére, az elavult szállítási berendezések korszerűsítésére és a védőpillérekkel lekötött szénvagyon felszabadítására. Népgazdaságunk távlati fejlesztési szempontjai döntik el, hogy melyik változat kerül megvalósításra. A további fejlesztés a műszaki megoldások mellett kiterjed a dolgozók életkörülményeinek javítására is. Még sok bányász lakik a régről ránk maradt barakszerű lakásokban. A régi lakótelepeket fokozatosan lebontják. És az új lakóházak részben a régi házak anyagából készülnek. És ha elkészül az új lakás, a költözködés fáradalmait már mindenki szívesen vállalja. Kialakult Tatabánya új arca. Közös munkával eltűnnek a múlt maradványai. A munkahelyeken és a mindennapi életben a szocialista társadalom méltó kereteket biztosít a bányászoknak.